Az most szeret el a gáz, most olyan neki! Az állt neki! Szépen húzza keresztbe! Így van, szitál egy helyben és végig teligázom! Adja a friss gyerekát a Nemzetközi Amerikai Autófesztiválról! Kovályról ez igen, amikor egy jó színirányba áll, azok most nagyon élvezik a bulit! Kapjuk náluk, egyben van még este is kuligokat fognak kitörgetni az orrújfejükről, de hál' Istennek itt vannak és érzékesek! Szíven égen új illatot! Mondták, minden merre van a monosteri erő, most tájékozódni csak a föld irányába, azon belül pedig itt a betonplac. Szikrákat eregető gumikkal, egy Camaro fönt a pályán.